Sziasztok! Mutatok nektek egy csomót, ami hasznos lehet, hogyha vékony fonogzinort szeretnétek fluorokarbon líderrel összekötni. Ez a csomó a javított sebész csomó, amit most mutatni fogok nektek. Bal kezemben a fonott főzsinór, jobb kezemben pedig a már előre levágott fluorokarbon líder. Kettőt egymás mellé rakjuk, nagyjából egy ilyen 10-15 centi hozban. A dupla zsinórból csinálunk egy kis fület, ezen a kis fülön még tekerünk egyet, így, és most ebbe a fülbe 3-szor be kell fűznünk a fonadzsinór véget, illetve a fluorokarbon előkénket. Így, meg is húzhatjuk, érdemes kicsit nedvesíteni, majd meghúzzuk, össze is állt a csomó, nem marad más hátra, mint a fölösleges zsinór végeket rövidre vágni. Egyszer egy fonott is. Így, készen van a csomónk, erős, egyetlen egy hátránya, nem olyan vékony, mint az FG, viszont annál sokkal egyszerűbb megkötni. Sziasztok!